Srácok, én Sugi vagyok, és ebben a mai videóban Momo's Dress Up-ozni fogunk, és ez lehet, hogy nem egy olyan nagyon elterjedt játék, mert ez olyan játék, ami szóval így vannak ilyen napi gyémántok, meg van benne sok minden, meg ruhákat lehet kapni, meg ilyen virágokat be lehet gyűjteni, hogy érte ajándékokat kapok, és akkor De most először, mielőtt kinyitnám azt a 2 csomagot, előtte a napi gyémántot gyűjtöm be. Jó, 100 gyémánt. Amúgy nem értem, bár nem mintha rossz lenne. Amúgy jó az szerintem, hogy napi gyémántnak 100 gyémántot kapok. Na mindegy. Akkor már megvárom ezt a 2 virágot itt. Meg addig gyorsan átöltöztetem egy másik ruhába. Lássátok, hogy milyen ez a játék pontosan. Amúgy én ezt a játékot nagyon szeretem, meg a nővérem is, csak amúgy van, amikor reklámot dob be, meg van, amikor reklámot dob be, és az van benne a játéknak gyakorlatilag az a lényege, hogy különbözőféleképpen lehet öltöztetni karaktereket. Na, hát én most úgy fogom öltöztetni, hogy kis ilyen irodai, vagy nem irodai, hanem ilyen összekötött kis ing, és akkor meg szoknya vagy nadrág, nem tudom. Hát szerintem legyen ez a farmer, az is jó most. És akkor legyen például ez az okni, vagy ne legyen inkább szokni. Szokni az most ne legyen. Szóval, bocsánat, csak közben kijött az egyik testvérem. Mindegy. Szóval ott tartottam, hogy zokni most ne legyen rajta. Cipőt azt változtatok azért. Hát legyen mondjuk ez. Ez szerintem jó. Inkább hagyom így. Na mindegy. És akkor változtatok szemet, bár most új szem nincs. Az nem baj mondjuk. Akkor legyen ez. És ebből a kék. És akkor ebből mondjuk legyen ez a száj. Vagy nem, inkább akkor legyen ez a szem. És akkor ez meg legyen mondjuk ilyen színe. És akkor teszek neki pirulást itt. Várjunk csak. A bőrszint azért változtatok. Így. Így. És ha elmentette, akkor így hoz ki, és az új dolgokat hozzácsapja oda. És itt meg tudom nézni, hogy milyen karaktereket csináltam. Ez a 4 itt az elsők. Ezek itt hát már, szóval mondjuk ezeket hát nem az összeset, de néhány ruhát az elejéről. Ennek az elejéről egyik este gyűjtöttem, mert akkor kezdtem el ezzel a játékkal játszani. Mindegy. Amúgy ennyi karakterem van. Oshinuku. Na mindegy. Ő is Oshinukuból van. Csak a felsőt nem tudtam máshogy megcsinálni. Ő Hatsune Miku. Őnek elfelejtettem a nevét, de ő nem Hatsune Miku, hanem... Na mindegy, majd eszembe jut, remélhetőleg, na mindegy. Jó, remek. Itt akkor ezeket a virágokat begyűjtöm, és akkor jöhetnek a dobozkák. Első doboz vajon mit rejt? Hát első doboz legyen az a hajpánc mondjuk. Második doboz mondjuk legyen ez amúgy is szép, na mindegy. Hát ebből legyen mondjuk ez a nadrág. Na, bocsánat, csak megint az, ami az előbb volt, na mindegy.
szóval ez a nadrág szerintem szép, szóval ez nyitott. És akkor az utolsó doboz, hát ez szájat, meg zoknit, vagy nem tudom legalábbis, hogy mi az, meg egy cipőt rejt. Hát legyen az a cipő. Mert ha téli ruhát akarok összerakni, akkor netán azt használom. Na, akkor most egy ilyet... Várjatok. Akkor most egy ilyen... Várjatok. Akkor most egy ilyen ruhát állítok össze, már hogy ilyen... Hogy hívják ott? Outfitet, már hogy nem pontosan mutatom, hogy outfit. Itt átállítom a szemét pirosra, de nem annyira pirosra. Itt egy picit halványítom, már hogy sötétítem pontosabban. Legyen teljesen piros. Így a yes-re. A hangot levettem. Nem vettem le. Így, mert előző videóm, amit úgy szint már csináltam. Kacsaklubos volt, na mindegy. Na, és akkor itt a száját megváltoztatom. Mondjuk erre. Na nem arra akartam mondani, hanem erre. Na mindegy. És akkor itt erre gyémántka. Szeretem a gyémántot ebben a játékban. Jó van, hagyjam. Na mindegy. Akkor most a ruha. Igazából mondjuk nem arra mutattam volna, de mindegy. Ruhából mondjuk legyen ez, mert másikat nagyon nem is tudok adni most neki. Meg ez, csak ebből ezt átállítom pirosra, de nem olyan nagyon pirosra. Úgy ilyen színű maga a nadrág, mindegy. Mondom azt inkább, hogy ilyenre állítom. Ilyen még csak jó. Na, és akkor itt ez jó lesz szerintem. És akkor itt a cipőt átállítom. Hát ez nem mondanám, hogy ez inkább jobb. Szóval ja. A haja színét feketére. De miért ne? Mert amúgy az benne a poén, hogy ez így jól mutat. Szóval így, csak reklámot dobott be. Na mindegy. Szóval ja, átállítottam a haját, most akkor mondjuk a bőrszínt. Jó lesz, így hagyjuk. És akkor az oknit nem tudom, hogy állítsak, de nagy valószínűséggel nem hiszem, hogy állítok. Ezt állítom. És akkor így. Nem, azért mondjuk legyen sötétebb bőre. Ja, így akartam csinálni, hogy így végighúzom az ujjamat rajta, hogy így. Amúgy nem úgy akartam. Mindegy. Így is akkor mentettem. Na, már most jönnek a szúnyogok. Mondjuk az érthető valamennyire. Mindegy. Jó, még videózok, aztán, hogyha úgy gondolom, akkor abba hagyom, mert ez a program, amivel videót készítek, ez úgy van, hogy 15 percnél hosszabb felvételt nem vehetek fel, és mondjuk abból a szempontból meg is értem, na mindegy.
majd akkor, hogyha ilyen 1200 22 kigyűjt belőle. Amúgy lehet, hogy majd fogok csinálni egy olyan videót, mi szerint, szóval nem azt akartam mondjuk mondani, nem mindegy. Szóval, hogy fogok majd olyan videót csinálni, hogy tokabokás lifehackek, de nem mondom el, azt lehet, hogy holnap fogom megcsinálni, nem mindegy. És akkor majd, ha holnap csinálom meg holnap, ha nem holnap, nem holnap. De ez is már az én döntésemen alapul. Szóval, csinálok még egy úgycsó karaktert így gyorsan, így. Nem adok neki így zoknit, cipőt, átállítom mondjuk ilyen színűre, vagy nem ez a cipő lesz, hanem inkább ez már sokkal jobb, és átállítom erre a színre, és ez így jó is. Bőrszínből mondjuk ez, jó, akkor nadrágot vagy nem, hanem adok rá egy rövid nadrágot. Ez jó lesz. És akkor ezt így szürkélek. Jó, és akkor a szárnyát leveszem. Eladom neki ezt a tündér szárnyat helyette. Ezt a hajat, vagy nem? Ezt. Vagy nem, mert várjál. Ez jó. Így, és akkor azt, és akkor itt meg egy pirplást. Így. És szerintem körülbelül jó. Hát, ja, na mindegy. Mentem. És így. De előtte még gyorsan kinyitom a ládákat, meg a virágokat begyűjtöm. Amúgy mindenkinek, jó, ha nem mindenkinek, akkor néhány embernek ajánlanám a Momo's Dress Up-ot, mert amúgy különben jó ez a játék, nagyon jó. Olyan jó, amit még senki se látott. Szóval, szerintem még egy picit legfőjebb. Jó, nem, bocsánat, ez a laptop volt. Na mindegy. Szerintem ennyi is lett volna ez a Momo's Dress Up-os videó. Ha szeretnétek még hasonlókat látni, akkor... Jó, igazából ezt nem fontos mondani. Szóval majd az a lényeg, hogy fogok csinálni még hasonló videókat. És tokabokából fogok csinálni pár videót. És remélhetőleg jók lesznek a videóim, mert én nem akarom nagyon elrontani őket, na mindegy. Szóval tetszett a videó, lájkoljatok, iratkozzatok el és kommentben írjátok meg, hogyha ti nektek megvan a Momo's Dress Up, és mit szerettek benne. Sziasztok!